Na, hát szomorú ez a mai GSTV, mert Ender nem érkezett meg időben, úgyhogy kénytelenek vagyunk Hurka úrral felmondani az első videót. Hurka úr nagyon ért hozzá, és nagyon szereti a Secret 2-t, amennyiben ez az. Igen, ez a Secret 2. Hurka úrnak tetszik. Ciao. Megérkezett Ender. Hurka úrra ezúttal Már fölmondunk. nincs szükség. Szerintem nyugodtan távolítsd el Hurka urat. Ez a Secret 2. Remek, jó kis hack and slash and click and kategóriájú játék. Most megint elmész? Nem akarom megsérteni. Nem, semmiképp. Hurka urat, elnézést a káromkodásért. Kimaradtál jellemfejlődésből. Ez egy nagyon Egy magas német nővel kell ütni. Heidinek hívják szerintem. Húha. Ja, igen, őt már láttam, volt az a CDF-en éjjel 11-kor említette, hogy Ruf mich an. CDF az micsoda? ZDF, az egy német tévéadó. Azt hittem, hogy van olyan pornószájt, amit nem ismerek, mert olyan nem sok van. Na de mindegy is. Te látod ezt a videót? Hogyne, az történik. Hát én mi látom. Egy tigris bukfecben közlekedő magas német nő próbált szegecses teknősöket likvidálni. Hurka úr mit csinál? Tartja a mikrofont. Nagyon kedves tőle. DirectX 10-es víz. Vagy ez Matrox? Vagy ezt már elsütöttük ezt? Nem hiszem, hogy viccelődtünk volna azzal, hogy olyan grafikája van, ami Matrox G400-on se röccenne be. De ilyennel mi nem is viccelődünk. Biztos belevakusztak. Stalker, az rémlik. No, mit szólsz ez a játékhoz, Ender? Nyugodtan ne fogd vissza magad, őszintén. Biztos jó lesz. Na, ez egy nagyon szép és nagyon politikus válasz volt. Hogyha szabad szakmai titkokat elárulni, magyarok csinálnak hozzá bizonyos dolgokat. De nem árulhatjuk el, hogy kik azok a magyarok, és mit csinálnak. De felárulhatjuk, hogy minket. ittunk már velük. Igen. Ki ölne meg? Hát akinek most nem mondhatjuk ki a nevét. Tudod ki? Voldemort. Ja, Istenem. Most kimondtad. Na de... De jó. Ez láthatatlanság. Vagy figyelj, volt a múltkor az a játék, amikor kellett egy ilyen valami szárnyas kis ferit követni. Ha jól láttam, itt a koncepció ugyanaz, csak itt nem szárnyas kis feri, hanem common fantasy kurzor. A kesztyűskéz. Ezzel bánunk vele. Nem tudom, Hurka úr távollátó-e? De most... Nem olyan erősek a mellső lábai. Micsoda? Csak... Akkor most Hurka úr ezt a monitort nézni, hogy így renderel a számítógép. Azt hittem, hogy elmondatlan dolgokat akar csinálni azzal a szerencsétlen Syncmaster 753-mal. Nagy svihák ez a Hurka úr. Mi jól érezzük magunkat. De ez pont nem látszik a zavarok kimegyek. Talán jobb is így. Na, ez egy kacsalában forgó palota volt az imént, hogyha jól láttam. Na mindegy. Hagyjuk ezeket ezt. Tényleg GameStar-ok tartják? Aha. Na, de vissza a játékhoz. Tehát hogy is van akkor most itt az XP rendszer, Mazur, mert mintha ott akadtunk volna el. Hát, ez a játék arról szól, hogy ha kimész a fűre, jönnek a farkasok. Nem válnak ott vaksárkányok, hogyha jól látom. Azt nem szerintem. Én most terrorizálnám a vidéken, de... Nesze, farkas, csúnya, rossz ez meddig tart? Aha, még 2 perc. Nagyon jó. Az a villanykörte, az azt jelenti, hogy eszébe jutott valami? Hol van villanykörte? Na most erre meg besötétedik. A feje felett ott világít valami vizsgára. De is ez a quest. Gyere ide, beszélhetsz velem. NPC vagyok, odamész, és akkor megjelenik 3 highlight, mit tudom én, hogy Was sagen Sie, illetve Sprich mal Jürgen, meg még egy harmadik. Meg Tifer. De az ikome. Igen. És akkor már csak az a feladat, hogy nagyon fontos nekem, hogy menjél innen el 10 méterrel arrább, és öljél meg 10 farkast, mindegy melyiket.
fontos ez nekem, adok érte valami szarságot. Erre Ja. ez az a játék? Igen. És ez kicsoda, ez a kis ficsúr? Hoppá! Levakuszták a zsaruk, azért állt meg biztos. Nem tudom. Aki a hátán lévő pajzsgenerátorral mered most a vízbe. Hát gondolom ő a játékos. De avatárja, Avatar. egója a játék. Értem. Uha. Kicsit messzire Ez a sikerült Google zoomolni. Maps, aha. Ott lakom. Itt lakom. Valahol ezt én. már láttam. Ezt a helyet? Persze, mert ez Hillsbrad Foothills. Akkor azért volt Jaj, önismerős. már megint egy olyan bobos pont. Ja. Tehát, hogy jobban kéne artikulálnom, nem tudom, ezt lehet-e hallani. Nagyon jó, hogy ebben a játékban vannak helyek. Most ezt mutatják meg nekünk, hogy itt bizony lehet menni ide is, oda Ja, is. meg az előbb azt mutatták meg, hogy még bugos a térkép, hogyha jól láttam. Naunt kérdezhetnék, ha már ugye az anyanyelvén akarunk kommunikálni. És ez pedig mi? Szabó Ervin könyvtár? Nem, mert akkor itt balra kéne lenni a ruhatárnak, de ha jól láttam, itt inkább a goblinok vannak. Bár végül is a Szabó Ervinben is. Hát régen nem volt. akartam mondani, én nem olyan régen voltam, és ott bizony vannak goblinok. Tudod, akik az első szeminárium dolgozatukat próbálják összemásolni. De most Hát ne azok büntesd majd meg Hurka urat azzal, hogy nem láthatja ezt a remek jó játékot. Nem látják a olvasók, szegény húr. Jaj, már Sziasztok, véget is ért. olvasók, vége volt, mindegy, jó akkor volt. most az XP rendszert azt nem mondtuk el, de majd a következő videóban. Akár lesz benne XP rendszer, akár nem. Megy. Na szóval most Hallom. annyi történt, hogy Praktikutya és hogy is Hurka hívják? úr. Hurka úr elvállalták önkéntesen a mikrofon szerepét. Hát meg ez egy ilyen kísérlet is tulajdonképpen, hogy a plüskutyák végbele milyen sebességgel továbbítja a hangot. Így van. Ha beválik, szerintem Berkenye ezt később is használhatnád. Jó? Hát meg olcsóbb is, mint ilyen drága mikrofonokat venni. Nem is értettem soha. Ez a Play Logic? baromság. Akkor semmi. Ez kérlek Hú, szépen. ez a Dio 2 Én volt véletlenül az tudom, de Act csak 1-ben. azért, mert én nyomtam rá az Avira. Ez az Obscure 2. A olyan, mint az Obscure 1, Viszállott? csak 2 van már belőle. Egyet mondok, 2 lesz. Jó, belőle. most beadják a fejret, ezt mondtam el. Erőködök itt. Beszáll a szar az ablakon. Ja, hogy ez orhidea. Na. Nem vagy ez a romantikus típus. De hogy nem. Ők is úgy látszik, hiszen oly komme mit dír, ezt mondta Jany. Ez micsoda? Ez egy túlélő horror, meg egyőre túlélik a dolgokat. Schwein. Egyébként kicsit félelmetesebbre kéne venni a figurát, mert ez egy félelmetes játék, és igazából elhitetni a nézőkkel, hogy folyamatos veszélynek vagyunk kitéve mi is, Give me rain ahogy ott camera. futunk a folyosón, bármikor De rohadt előtörhet sötét ez a egy játék. szörnyállat, hogy megtámadja, mit Jaj. sem sejtő játék újságírókat! Jaj, ne Fröccsög a szendvicsbe vér. raknak a Fröccsög a plusz vér. állatokba kell. Támadnak a... Úristen, hogy futott ez a csaj. Ez egyébként micsoda? Ez egy plusz Loch Nessi szörny? Elefántnak nézem. Elefánt zsiráf. Az egy gyönyörű romantikus éjszaka lehetett, mikor ő fogant. De nem irigylem a zsiráfot. Mondjuk, hogy Ez ilyen elefánt. szexista játék, mert itt... Izmos fiúk leöntik magukat dolgokkal. Meg ott volt az előbb Heidi szőke cofokkal és óriási dudákkal. És a fején van egy lövésnyom, vagy mi. Ja, nem, ez egy Hosszú virág. volt az út ide. És ő mit Ők csinál? már jól érezték magukat Igen. korábban. Mit szólsz ehhez, Praktikutya? Bár. Ezt szólja. Ja, most elcsesztem, mert nem fog tudni. Nem fog Jó, fog ez tudni. így is. Praktikutyának is tetszik. Nagyon jók ezek a plüss játékok. Éveket töltöttem el, hogy nem is játszottam velük. Pedig ilyen hülye számítógépes játékokkal cseszem el az időmet, pedig mennyire jól lehet ezekkel is mókázni. De te nyugodtan kommentálj közben. Képviseld itt a Ez mi a szakmaiságot. here? Inventory, öffnen, schließen. Fölle lehet menni az inventoryban. Hú, ha ott jön egy abomination. Akkor ez egy kalandjáték, vagy lövöldözős? Ez egy kalandjáték, Átlőnek vagy a kockázat? füleden. Aha.